Lindsey Graham was born on July 9, 1955. Lindsey Graham 1955. július 9-én született. He was born in the town of Central in the state of South Carolina. A dél-karolinai Central városában született. Today the town has a population of 5,300, and many students and faculty from two nearby universities also live there. Ma a város lakossága körülbelül 5300 fő. És két közeli egyetem számos hallgatója és oktatója is ott él. He was an American politician and lawyer. Amerikai politikus és ügyvéd volt. He practiced law before entering politics. Mielőtt belépett a politikába, ügyvédként dolgozott. He served in the United States Air Force. Az Egyesült Államok légierejénél szolgált. He later served in the United States Air Force Reserve. Később az Egyesült Államok légierejének tartalékában is szolgált. He served in the United States House of Representatives from 1995 to 2003. 1995 és 2003 között az Egyesült Államok képviselőházának tagja volt. He became a United States Senator in 2003. 2003-ban az Egyesült Államok szenátora lett. He represented South Carolina in the United States Senate. Dél-Karolinát képviselte az Egyesült Államok szenátusában. He was a member of the Republican Party. A republikánus párt tagja volt. He was known for his strong interest in national security and foreign policy. A nemzetbiztonság és a külpolitika iránti erős érdeklődéséről volt ismert. He was also known for his support of a strong U.S. military and close ties with Israel and Ukraine. Arról is ismert volt, hogy támogatta az erős amerikai hadsereget, valamint a szoros kapcsolatokat Izraellel és Ukrajnával. He died on July 11, 2026, at the age of 71. 2026. július 11-én, 71 éves korában hunyt el.